Marcsák Gergely. Jó deső. Öreg pásztorok kint az éjszakában a felvillanó fényeket lesik. A botjukon radioaktív sár van, és fejükre sugárzó hó esik. A mezőkön, ha elfut egy-egy farkas, megrázza zölden izzó üstökét, de nem vonít fel, hogy te nyugodtan alhass, még húsodat a tumor nyomja szét. Sziklás csúcs alatt a fenyvesekben az apró állatok mind éberek. Nyitott szemükre a sűrű csendben a fákról mérges izotóp pereg. Most minden élő közt elül a lárma, és minden testben rút nyavaj a rák. Egy elfelejtett isten volt bezárva, de hangjától hasadt a szarkofág. Hát bújj, ha tudsz, akár a föld alá is, még nem záporoz rád a jó deső, mert zúg az égen már a nukleáris ködbe burkolózott őserő. De tudd, hogy ott nő benned is a végzet, és körbefon a századik napon. Az Isten szól, és életed bevégzed. A jussomat, a lelked nem hagyom. Ám minthogy ő sem élhet mindörökké, lebomlik egyszer a plutónium, és átváltozik giliszta furt röggé a vegyszerekből emelt pódium.